Sziasztok! Üdvözlünk minden quad-őrültet, vagy mindenkit, aki szereti ezeket a kis traktorokat, Quad ATV. Mi is valójában a neve? All Terrain Vehicle, ami annak a rövidítése, hogy minden terepen jármű, igazából, ha szó szerint akarnánk fordítani. Azért találtam ki ezt az összehasonlító videót, mert az emberek félnek ettől a új technikától, ettől a új Terox 1000-es Ghost-tól. Pedig valójában nem is új, mert ugye a G3-as technológiát használja, hiszen ugyanaz benne a motor, ugyanaz a futómű, ugyanaz a váz. Gyakorlatilag csak a design más. Meg a kerék is. De csak azért, mert van rajta bellok. Igen, úgyhogy valójában aki szeretne ilyen gyönyörű gépet, gyorsan szaladjon a OKR motorból, mert ez egy limited, és nem sokáig lesz, nem sokáig kapható, elfogynak ezek a darabok, és már nem tudsz ilyet venni gyönyörű fekete narancsárga limited kiadásból bedlakokkal. És gázos lengéscsillapítóval, mert a limitednek az is a különlegessége, hogy most gázos lengéscsillapítóval kapható, míg ha simát veszel, az csak sima lengéscsillapítóval érkezik. Érdekes a témakör, mert valójában lehet mondani, hogy egy gyártó, CF Moto szinte leleste ettől lehet mondani, szinte tökéletes géptől a dolgokat, elvette tőle, ami a legjobb, és akkor építette egy újat, aminek egy kicsit más a dizájnja, de mégiscsak egy kicsit jobb, pedig egy kicsit olcsóbb is. Tudni kell, hogy a Ghost márka a CF Moto almárkája, úgyhogy így gyakorlatilag büntetlenül lopható saját magától. Igen, de ez a prémium márkája, ez még a olcsóbb márkája, ott 5 év garancia van, itt 2 év vagyis 3 év garancia van. Igen, és a Ghost, amin a Ricsi ül, ott a hátsó utasnak Ülése. Igen, az ülőlapja rövidebb. Igen, úgyhogy a Gózzal ilyen vékonyabb csajokat vigyetek magatokkal, vagy gyerekeket hátul. Igen, de a Ghost-nek az is az előnye, ugye, mutasd meg a nézőknek, majd bevágjuk videóba, hogy a váltókarnál már burkolta a váltókulissza, és ugye mondtad is, hogy szerinted jobban vált. Igen, én úgy érzem, hogy ez a új gép egy kicsit jobban vált, és hát egyetlen egy dolog van, amivel vele tudnák kötni a CF Motónál, ez a szerencsétlen hátsó fék, vagy ilyen parkolófék. Hát itt a Góznál ugyanúgy, mint a váltás, egy kicsit jobban működik, egy kicsit jobban megy, meg hát ami nekem jobban tetszik, hogyha megnézitek, azért ennek egy kicsit komolyabb ez a villanyjáték. Meg hát igen, minden. én, hogyha rakok gyújtást, mindjárt megmutatom, nekem csak kivilágít és ennyi. Nekem nem csinálja úgy a színházat, mint a tiéd. Na látod. Másik fontos dolog azt mondani, hogy mind a ketten egy Euro 5-ös, vagy lehet mondani egy kerékpáros homologizációs géppel megyünk. Óriási előnye ezeknek a gépeknek, legalábbis nálunk itt Szlovákiában, hogy tudsz menni a főutakon szombat-vasárnap, és tudsz menni autópályán akármikor csak szeretnél. Igen, bár mondjuk nem tudom, hogy elég őrült az, aki ezt autópályán használni szeretné, de hát lelke rajta. Hát én ismerek egy úriembert, aki csak úton használja, te nem ismered? De ismerem én is. Üdvözölünk, Peti, hogyha netán néznéd a videónkat, úgyhogy köszönjük neked, hogy összehoztál minket így, meg a sors is összehozott. Na és hát még egy fontos dolog jutott az eszembe, amivel az én gépem jobb, mint a tiéd. Várjál, kitalálom, mire gondolsz, csak nem a tolató lámpára célzol. Nyert! Igen, uram, ön nyert! Úgyhogy igen, a Ghost-on van tolató lámpa, úgyhogy hát igen, mondjuk, hát jó, ennyi, annyival jobb. Próbáltam a Barnit rábeszélni egy ilyen gépre, mondjuk van ennek egy ilyen szürke metál változata, ami mondjuk nekem jobban tetszik, de mégiscsak maradt a régi bevált technikánál, ja, és még azt mondanám, hogy nekem nagyobb a kijelzőm is. Igen, azt hiszem, hogy abban a tiédben 8 szolos kijelző van, az enyémben pedig csak 7. De nem fog sírva fakadni ez miatt. Nem. Úgyhogy, de igazából a Ghost az egy nagyon jó gép, főleg így ebben a limitált kiadásban, és még azt szeretném elmondani, hogy attól függetlenül, hogy Magyarországon nem mehetsz L7 kategóriás géppel, B kategóriás jogsival, de szerencsére az OKR motornál kaphatók ezek T3B-s verzióban is, szóval, és nem akadály az, hogy
valaki Magyarországról vegyen gépet, ugye jól mondom. Persze, hogy nem látunk benne semmi akadályt, és aki itt lakik, valójában Budapest környékén, mert hát Budapest tőlünk 37 km táblától táblára, szívesen látjuk, gyertek hozzánk, 23 éve csináljuk ezt a szakmát, úgyhogy egy kicsit értünk hozzá, úgy gondoljuk legalábbis mi, de szerintem sok versenyzőnek szereltünk motort, volt motocross csapatunk, enduro csapatunk, úgyhogy elég régóta csináljuk ezt a dolgot, és hát lehet mondani, hogy ez a szívügyünk, meg hát imádjuk ezeket a új gépeket, új technikákat, és meg az jutott az eszembe, hogy indíthatnánk egy ilyen szavazást, hogy kinek jobban tetszik ez a régi klasszikus dizájn, vagy a új dizájn. Igen, ez egy nagyon jó kérdés. Ez egy nagyon jó felvetés, szóval akkor írjátok meg kommentben, hogy kinek tetszik a cyberpunkosabb dizájn, és kinek tetszik a klasszikusabb, úgymond KTM-esebb CF motós dizájn, mert ugye tudjuk jól, hogy a KTM készíti a dizájnját a CF motónak, és gyakorlatilag minden, ami ebben van, az kicsit KTM, hogy is mondjam, mit is akartam mondani, hogy KTM alkatrész is kicsit. De ezt majd kivágom. Alkatrész nem, de feeling lehet, hogy igen. Valójában 2014 óta kooperál a CF Moto a KTM-mel. Én azt hiszem, hogy azóta eléggé elrugaszkodtak, és lehet mondani, hogy már szinte ott vannak a prémium szegmensbe. Ha vesszük a motort, ha vesszük a quadokat, ha vesszük a UTV-ket, ha vesszük a side-by-side-okat, én azt hiszem, hogy manapság már nem igazán tudsz jobb gépet venni, csak drágább gépet. És ami nagyon fontos szerintem, a 5 éves garancia, nálad 3 éves garancia, nálam mit felejtettünk még el? Szerintem minden megvan. Jó, még annyit, hogy ugye erre a helyszínre úgy jöttünk ki, hogy terepen jöttünk, így ki tudtam elsőként próbálni terepen a gépet, nekem nagyon tetszik, úgyhogy megtartom. Megtartod? És nagyon örülök, hogy az OKR motós csapatába tartozhatok, úgyhogy gyertek ti is, vegyétek meg a saját quadotokat, saját motorotokat az OKR-nél, és ti is legyetek csapattagok. Igen, gyertek velünk quadozni, szokunk csinálni ilyen quad akciókat, legjobban szeretünk a Tokod Offroad Parkba motorozni vagy quadozni, mert ott egy 45 hektáron valójában szabadon és hivatalosan tudtok valójában quadozni, mert sajnos az a trend, hogy a szemetet kihordják mindenhova, kidobálják, ez rendben van, és talán, nem biztos, eldobjátok a szemetet úgy a kocsiból a út mellé, ez rendben van, ez minden oké, de quadozni nem szabad, abban rongáljuk a természetet. Szeméttel... Hát ide kijöttünk, és kicsit nekem kinyílt a bicska a zsebembe, hogy az út során, az út mellett van róla GoPro felvétel, mert beteszem ide, hogy mindenhol szemét van, és ez szörnyű. De azért lehet mondani a quadosokról, hogy mi széttúrjuk a földet. Hát szerintem a földnek legkisebb baja az, hogy kicsit elmész el rajta quaddal. Úgyhogy a földnek nem ez a baja, hogy te elmész ott quaddal, hanem az, hogy kiborítsák a szemetet. Igen. Elég szomorú az, úgyhogy szeretnénk ezúttal megkérni titeket, ne szemeteljétek, ne dobjátok a természetbe a szemetet, dobjátok a kukába, amuva való, és hát úgy szeretnénk elbúcsúzni tőletek, hogy a vagyis a szó elszáll, és mi marad? Az élmény. Az élmény. Az Úgyhogy nem szeretnénk föltartani titeket, gyertek velünk quadozni, és quadozzunk, mert hát abban van az igazi élmény. Úgyhogy mi mondhatunk nektek több százezer szavat, semmi se ér annyit, mint kipróbálni és élőbe csinálni, quadozni, és menni. Sziasztok, iratkozzatok fel az OKR Moto YouTube csatornájára, és az én csatornámra is természetesen. Sziasztok, itt Ricsi, itt OKR Moto. Én Barni voltam. Sziasztok! Ciao.